Magyar hangok. Csifó Dorina, Fehér Tibor, Kis Erika, Kárpáti Levente, Bogdányi Titanilla, Farkasinszky Edit, Tóth Roland, Hámber Talan, Barbinek Péter. Az aranyifjú. Ezt neked csináltam. Hogy tetszik? Első kísérletnek nem is rossz. Első kísérletnek visszaadnád, kérlek? Nem adom. Szejrán, add már vissza! Add vissza! Add Na? ide! Kimse duymaz, ışığı sana varmaz sandım aşkımın. Beni gör, beni kalbine sakla, engin yalnızlığında, her kaybolduğunda, boşlukta. Hová ilyen korán? Bemész a céghez? Aha, bemegyek a céghez. Megnyugtatom Halis Agát. Mi más tennék? Most, hogy Szuna dolga rendeződik, nem kell a botrány, hogy válik a kisebbik lányunk. Miért lett ilyen sürgős Szuna kiházasítása? Nem kergetnek? Ja, te még nem tudod. A fiú nagyapja hívott. A nagyapja? Aha, vagyis tényleg komoly a szándékuk, komoly. Mi másért kutatták volna fel a számomat, hogy felhívjanak? Azt mondta, menjünk át, megvendégelnek, ismerjük meg egymást. Nem sürgős. Előbb rendezzük el a problémás ügyeinket. Megoldjuk, ne aggódj, megoldjuk. Egyenes a gallér? Egyenes, szép. Jól figyeljetek rám. Figyeljetek a szavamra. Szedjétek elő, és suvickoljátok fényesre azt a szejránt. Este a villában legyen iftárra. Ha megpróbál morogni, elbújni, puffogni, akkor véres fejjel rángatom oda Halis Aga elé. Magam ölöm meg Ramadán idején, mondjátok meg! Gyalázat, hogy a saját lányaimnak nem tudok parancsolni. Nem látod? Egyre másra szégyenben maradok az Aga előtt Szejrán miatt. Mi ez, hogy csak úgy elmegy? Ne hergeld magad indulás előtt. És ne heveskedj Halis Aga előtt Te mit se. akarsz? Miről beszélsz? Ne szólj bele a dolgaimba, néném! Ez nem a te dolgod, menj! A lányokkal beszélj, ott tegyél rendet! Ne gyere megint Halis Agával! Mit nekem Halis Aga? A pokolba is! Esküszöm, neked vége lesz a világnak! Esküszöm, hogy itt vége lesz a világnak! Néném, adj tanácsot, mit tegyünk? Szejrán inkább meghal, de nem megy vissza. Ha tudnám, mit tegyünk. De egyet tudok. Azt tudom, hogy a mi vejünk fog a sírba vinni. Ne mondj ilyeneket. Allah óvjon téged. A múltkor is betoppant és elvitte a feleségét, nem? De hol van most? Miért nincs még itt? Nem tudom, nénikém. Ha legalább tudnánk, hogy jön, akár fel is hívnám. De ha ez lenne a terve, már ide szólt volna. Sok idő eltelt, nem? Allah az égben, segíts rajtunk. Kazim úr! Parancsoljon, hölgyem, tessék! Ismerem önt?
Zerin vagyok. Egyszer már találkoztunk Feritnél a folyosón. Ja, a cégnél! Valami pénzügyeket vitattak meg. Nem, szó sincs róla. Bárki is mondta ezt, nem mondott igazat. Zeri Yilmaz vagyok. A lányom Pelin volt a maga vejének a barátnője. Tegnap beszélgettünk Eszme asszonnyal is, de bizonyára nem volt egyértelmű a mondani való. Lenne esetleg ideje beszélgetni velem? Mindkettőnknek gyermeke van, kérem ne mondjon nemet. Jó. Jó legyen. Beszélgessünk. Kérem, jöjjön. Hadd szóljon! Szabad. Tiszta törőközőt hoztam, Ferit úr. Hagyjuk ezt. Törölközőt hoztál. Azért jöttél, hogy bepanaszold Abidin? Mivel hoztad ki ennyire a sodrából? Neked nem mondta el? Én téged kérdeztelek. Nem tudhatom, hogy neked mit mondott. De hirtelen minden ok nélkül megragadta a torkomat. Úgy szedtek ki a kezei közül. Én már nem tudom, mit tehetnék. Most persze nincs sehol, de én nem fogom keresni. Nyilván visszatalál, és ha itt lesz, számon kérem rajta, hogy mer az életemre törni. Jaj, de drága vagy, szultán. Jó, értem. Ha ennyire fontos az életed, akkor minden eddiginél jobban tartsd nyitva a szemedet. Értesíts, ha Szeirán vagy Kazimur a villába jönne. Rögtön. Megértetted? Igen, Ferit úr. Jó, menj a dolgodra. Tessék, Mi újság? Elindultál? mi lenne? Épp most indulok, te? Szinte már ott vagyok. Szuna! Szeirán! Eszme! Nézd már rájuk, még nem ébredtek fel? Jövünk, itt vagyunk. Azt vártuk, hogy apa elmenjen. Persze, hogy várjátok. Bármi is történik, az anyátokkal történjen is velem. Mit mondott apa? Megint mondott valamit? Mit mondana? Azt, hogy este vissza kell menned a villába. Nem megyek! Lányom, kérlek. Figyelj, én értem, ha nem működik, el lehet válni, de ne kezdj el makacskodni. Ez nem illene Halis Agával szemben. Ő egy aga, tisztelnünk kell. Mi nem mondhatunk ellent neki. Mi ez itt? Pokolba veled! Pokolba az egész fajtátokkal! Te! Figyelj már, figyelj! Azt mondtam, hogy figyelj! Mondtam, hogy minden ragyogjon. Nem látod, milyen poros, he? Ezt rendesen ki kell fényesíteni. És milyen vasalás ez? Milyen vasalás? Bocsáss meg, agám, nem fogom elfelejteni, majd éjszaka megcsinálom, csak még meg kellett etetnem a lányokat. Nem érdekel! Akkor ne etesd meg a lányokat! A lányok etetése fontosabb, mint az én ingem! Hol Agám, vannak? már ne, agám, ne kérlek! Engedj! Engedj! Ők nem vétettek semmit, könyörgök, agám, ne tedd, kérlek! Lányok. Jól van.
Vége van. Vége van. Vége van. Vége van. Anya, apa miattunk vert meg téged? Nem, lányom. Hogy jut eszedbe ilyesmi? Tőlem kért valamit, amit nem csináltam meg. Amiatt volt, hogy megütött párszor. Akkor üss vissza. Dehogy, lányom, nem mondj ilyet. Ő az agánk. Tisztelnünk kell. Nem mondhatunk ellent neki. Kiskorunkban soha nem értettem, hogy anya miért nem üt vissza, amikor apa verte őt. Hisz nem volt megkötve a keze. Pedig megvolt. Az ilyen szavak azok a kötelek, amik megkötik az ember kezét. A férjek ilyenek. A házasságban előfordul az ilyen, nem baj. Bocsásd meg. Anyán keze is emiatt volt megkötve. Az ilyen szavak miatt. Ezért aztán ne próbáljatok győzködni engem. Az én kezeimet nem fogjátok megkötözni. Ha akkor tudtam volna, amit ma, inkább meghalok. De sosem mondtam volna igent. Már nem a régi Szeirán áll előttetek. Hogyha emiatt hívtatok ide, akkor itt sem vagyok. Szeirán. Az van, hogy tegnap éjjel átbeszéltük a dolgot. Nagyon eltökélt. Ha nem jönnek érte, ő nem megy vissza, és jól is teszi. Teljesen igaza van. Ne beszélj annyit. Meglátod, hogy rád mi vár. Szuna, a másik család telefonált. Össze akarják hozni a családokat. Apád ezért nem akar kellemetlenséget pont most. Ezért muszáj meggyőznöd a húgodat. Rémes lenne, hogyha megint nem vinnének el a húgod miatt. Akkor biztosan vénlány maradsz. Ferit! Mi újság van? Sokat késtem? Egy kicsit. Azt hittem, el se jössz. Hidd el, rémesen nincs kedvem edzeni. A lábaim, mintha maguktól mennének visszafelé. Tényleg? Annak ellenére, hogy tegnap csirkés pizzát ettem. Ugye csak viccelsz? Komolyan csirkés pizzát rendeltél? Azt tudod, hogy New Yorkban mennyire nincs íze a kajának? Nagyon vicces vagy, Ferit. Hagyjuk ezt, lépjünk le. Nem beszélgetünk inkább. Jó, oké, üljünk le. Gyere, menjünk. Jó, hogy felhívtál, Gülsá. Tudod, hogy mennyire hiányoztál? Hát beláttam, hogy hiába várok, nekem kell lépnem. Nem szép, hogy soha nem hívsz, tényleg? A házasságkötés megváltoztat dolgokat. Általánosságban igen, de nem tudom, hogy vajon Ferit Korhánnál is így van-e. Jaj, kérlek, ne is mondd. Tudod, hogy milyen nehéz Ferit Korhánnak lenni? Kázim úr, higgy el, tökéletesen értem önt. Senki nem szeretné egy ilyen helyzetben látni a lányát. De elhiheti, hogy önök szerencsésnek tekinthetőek az én lányomhoz képest. Oda az önbecsülése, a jó híre.
Nos, asszonyom, nézze. Ön nagyon kedves. Nem szeretném megsérteni. De ha megoldható, én inkább a férjével tárgyalnék. Londonban él. Akkor én lehívom a mi hölgyeinket, beszélgessenek önök egymással. Kazim úr, kérem, kifejezetten önnel szeretnék beszélni. Sokat hallottam már, amint Kazim agaként emlegetik. A férjemmel mi gyakorlatilag külön élünk. Nincs más, aki a lányom mellé állhatna. Persze. Mindenkinek a saját gyermeke a legfontosabb, nem? Igen, ahogy mondja. Ezért, ha végighallgat, rá fog jönni, hogy mennyire helyes, hogy itt vagyok. Ferit, ha nem most, akkor néhány hónap múlva elhagyja az önlányát. Meddig is tarthatna egy házasság, ami eleve így indult? Én arra gondoltam, hogy ha már így alakult a helyzet, akkor ön kapja meg, ami jár. Jár? Ön miről beszél, ami járna nekem? Hogy érti azt, hogy jár nekem? Nagyon ügyes ügyvédismerőseim vannak Isztambulban, akik még nem veszítettek vállóperekben. Annyi kárpótlást akasztanak le önnek a korhánokról, amennyit szeretne. Ha tartásdíjat szeretnének, akkor azt is. Mondjuk, képzelj el egy bérház bevételét egy életen át. Én nem gondolnám, hogy sokáig fog parlagon heverni a lánya. Még csak csettintenie sem kell érte. A társaság része, többé-kevésbé ismerik. Főleg, mint Alice Korhán menye, és Ferit Korhán volt felesége. Kifejezetten kapós lesz az önök lánya. És tegyük hozzá, hogy szép lány. Jól sejtem, hogy az apjára ütött? Hát, tudja, asszonyom, az én apám és az anyám szerelemből házasodtak össze. Komolyan? Igen. Szép nő volt a megboldogult anyám. Szejrán főleg őre hasonlít. Nekem mégis úgy tűnt, hogy önre is. Ez a határozott arcél, a kisugárzása. Ja, nem, még egy teát, nem? Nem mondok nemet, de utána én távozom, ha nem bánja, ugye nem haragszik, hiszen később úgy is találkozunk, amikor önnek megfelel, hogyha úgy gondolja. Persze, hogy gondolom. Nekem úgy tűnik, hogy csak most kezdjük érteni egymást. Éppen most kell sokat találkoznunk, beszélgetnünk. Jól gondolom? Valaki? Hé! Parancsoljon. A hölgy megitta a teáját, nem figyelsz? Hozz egy másikat. Egészségére hozhatok önnek még valamit? Köszönöm, nem. Eleve ostobaság volt megnősülnöd. Hogy merült fel, hogy elvegyél egy lányt, akit nem is ismersz, aki életében nem járt Isztambulban? Bizonyos dolgokban nem lehet válogatni, Gőse. Ne hülyéskedj, nem a középkorban élünk. Te sosem voltál ilyen. Mi történt veled, amikor visszajöttél ide? Felébredtem egy álomból. Nos, ha számodra a régi életed egy álom, akkor nyugodtan álmodhatunk tovább, Feritem. Nagyon eltűntél, miután megnősültél. Minek kellett ez? Nem is tudom. Talán azért, hogy ne bolonduljak meg. Hiszen mit kerestem volna a bulikban házas létemre? De tegnap olyan nosztalgiával emlegetted New Yorkot, az ottani életünket. Igen, de az más dolog. Tudod, mit kellene tennünk? Lépjünk meg New Yorkba, amint lehet. Ennyi jár nekünk, nem? Mászkálunk a városban, ahogyan a régi szép időkben. Eszünk egy mantit éjjel a Madisonon. Talán csirkés pizzát is rendelünk. Nem lenne kedved? Nézd, ha elváltok, akkor úgy is elváltok. Erre mondják, jöjjön, aminek jönnie kell. Tolj egy relaxot, Ferit. Fiatal vagy, nézd magadra. Ne rágódj ennyit a dolgon. Légy újra a régi, Ferit, a régi. Már pedig rágódom. Ez van. Magam is most jöttem rá.
Szerintem azért rágódsz rajta, mert rágódni akart, pedig igazán nincs mit agyalni ezen. Úgy beszélsz, mint egy 3 gyerekes apuka 20 évnyi házasság után. Ha kiposztolnám, hogy elváltok, tudod te, hogy hány csaj akarna rád repülni azonnal? Na jól van, végre nevetsz. Ne hidd, hogy szívből nevetek, Gőse. És eszedbe ne jusson kerítőnőt játszani. Ehhez nincs energiám. Szia! Találkoztatok? Jobban van Ferit? Kérlek, mondd meg az igazat. Az éjjel vele álmodtam. Nézd, valójában nem is kell kerítenem neked senkit, hiszen ha belegondolsz, csak van valaki, aki úgy szeret, ahogy vagy, aki vagy. Ezzel hová akarsz kiukadni? Nézd, Ferit, nem akarok hazudni neked. Tegnap felhívott Pelin. Te is tudod, hogy hány éve mozgok ebben a társaságban. Hallom az emberek hangján, hogy mit éreznek. Ez a lány tényleg szeret téged. Azt tudom. Talán ez a titka az egésznek, nem? Sokkal egyszerűbb azt szeretni, aki eleve szeret, mint sem kierőszakolni magadból, hogy valaki más szeress, aki nem is szeret téged. Nekem ez nem megy. Nem rajtam múlik, hogy kit szeretek. Jaj, ne, mi van veled? Mi bajod van? Térj már észhez! Te nagyon megváltoztál, Ferit. És az új Ferit nagyon nem tetszik nekem. Légy újra a régi önmagad. Tudom jól, hogy idő kell hozzá, de menni fog. Apa, Hol van a hugod? a szobában. Menj, küld ide gyorsan! Szervusz, néném! Kázim, mi történt? Ilyen gyorsan visszajöttél? Dehogy el sem mentem. Nincs semmi baj, ülj le. Megvárjuk a lányokat. Szeirem, itt van apa. Téged akar látni. Visszajött? Mi történt, Kázim? Miért jöttél vissza? Így alakult, visszajöttem. A fenébe mit faggatsz? Megvárjuk a lányokat. Gyere ide!
Lányom, mondd, végleges a döntésed? Nem fogod meggondolni magad, nem fogsz a férjed után sírni? Biztos el akarsz válni? Igen. Eldöntöttem, apa. Szeirán, innen nincs visszaút. Ne feledd! Igen, tudom, apa. Jó. Jó. Mert átgondoltam én is. Elég volt abból, ahogy Ferit veled bánik, no meg ahogyan az a Harisaga beszél velem. Ennek véget vettünk. Jó. Jó. Téma lezárva. El fogtok válni. Egyszer így beszélsz, aztán meg úgy. Figyelj, Kazim, ez nem gyerekjáték. Ez komoly dolog. Halljátok a nénéteket? Szeirán, hallod a nénédet? Tudod, hogy ez nem gyerekjáték? Ha ma holnap nekiállsz a férjed után sírni, és kellemetlen helyzetbe hozol, akkor inkább most visszaviszlek Feritnek. Elment az eszed, Szeirán. Van fogalmad, hogy mibe kevertél minket? Nagyapa azt mondta, hogy visszajössz. Apád azt mondta, hogy visszajössz. Hogy van képed ellenkezni velük? Miért hallgatsz? He? Tegnap itt pütyöregtél nekem! Bőgtél, mint a vadszamár! Térden állva fogsz könyörögni. Én meg az orrod alá dörgölöm, hogy megint igazam volt. Igen, eldöntöttem. Jó. Menj innen, egy ideig látni sem akarlak, menj! Menj! Jobb, ha nem is látlak. Megint nem veszed fel. Nem veszed fel, nem veszed fel. Figyelj, néném! Most a tiédről hívjuk fel Harisagát. Nekem nem veszi fel a telefon, beszélnem kell vele. Késsel hasogatják a fejemet. Ti fogtok a sírba vinni. Mit mondjak neki, hogy mi történt? Figyelj, mi? néném, ne vesszünk össze mi is! Nem én vagyok az egyetlen unoka öcséd? Hogy jut eszedbe az ő oldalukra állni, és nemet mondani nekem? Hívd az öreget! Egek. Azt hiszed, nekem felveszi a telefont, ha neked nem? Fel bizony, add ide nekem, add már! Halló, Hatice? Aga! Nem Hatice vagyok, Kazim! Figyelj, az van, hogy az enyémről akartalak hívni, de közben lemerült. A nénikim telefonjáról kereslek, ne haragudj! Nem probléma. Aga, van itt egy nagyon fontos dolog. Beszélnünk kell. Hogy csináljuk? Sıkıldım buralardan ben. Sıkıldım bu zamandan. Nereye gitsem, ne yana baksam çok haber al.
Bizony, na, ugye jobban érzed magad, épp ideje volt. Ez igaz. Jól esett ez a beszélgetés. Nagyon hiányoznak a régi szép idők. Ezentúl gyakrabban találkozunk. Ha visszatérsz a régi aglegény életedhez, minden legyen olyan, mint régen. Legyen úgy! Oké. És? Hazavigyelek? Még ugyanott laktok? Ugyanott lakunk, de nem sietnék haza. Ha van időd, bekaphatnánk pár falatot. Mit gondolsz? Jaj, te gőság, semmit nem változtál. Jó legyen, hová menjünk? Menjünk Etilerbe, legalább valami egészségeset tegyünk. Oké. Most hallottam. Kazi maga átjön a villába. Ugye nem maradunk sokáig? Nem, bekapunk pár falatot, és megyünk is. Jól van, legyen. Mi csodás idő! Üdvözlöm nálunk, Kazim. Az aga már várja önt. Én is üdvözlöm, Ifákát, üdvözlöm. Menjünk, menjünk. Hogy van az agánk? Remélem jó egészségben van. Jól van, szerencsére. Jó, az remek. Nehogy aztán baja legyen. Jó napot, Kazim. Én is üdvözlöm, Gülgün. Jó napot. Nem is üdvözölsz, agám? Ne szállj, Kazim. Hol van Szejrán? Szejrán. Szejrán nem jön vissza, agám. Hiába győzködtem annyit. Semmi haszna. Nem győztem meg, nem sikerült. Én elmondtam mindazt, amit akartam. Az ő dolga. Ja, igen, mondtad. Én is mondtam, hogy édes lányom, csak most mentél férjhez, hogy válnátok el? Kértem, hogy ne járasson le mindenkit a bírósági procedúrával. A bírósággal? A vállóperrel, asszonyom? A bíróság előtt. Vagy annyiban kellene hagynunk mindazt, amit az a gyerek művelt? Kazim. Csak kimutattad a fogad fehérjét. Mondd el, mi kell. Engem egy dolog érdekel, aga. És az a lányom boldogsága. De ahányszor elengedem a kezét, a vejem valami rondaságot művel, aga?
Aga, épp elég ígéretet kaptunk. Mind hiába való volt minden. Ezért. Vagy te magad jössz el, és kérsz bocsánatot a lányomtól, minden be nem tartott ígéretedért, vagy csúnya vége lesz ennek a dolognak. Kérem, térjen észhez, Kazim! Mi ez a viselkedés? Magamnál vagyok tökéletesen, ne féljen fákát. Vagy hülyének néznek engem? Már kinyílt a szemem. Nem bánhatnak így a lányommal, nem! Elég! Elhallgass te! Nem telem féreg! Nyugalom, apuka! Ne alacsonyodj le hozzá, kérlek! Ennek ezzel nincs vége, Kazim. Ez egy pénzéhes kutya. Agám, kérlek, ebbe ne menj bele! El foglak számoltatni minden egyes mocskos szabadért! Megértetted, Kazim? Magám, az ég szerelmére! Nyugalom, lélegezz mélyeket! Apuka, kérlek, lélegezz mélyeket! Latif, jöjjön! Lélegezz, apuka, kérlek, lélegezz! Lélegezz, jó, lélegezz! Ez az. Jó van, jó lesz minden. Te tartod a böjtöt, én megeszem. Ja. Pont ugyanolyan tiszteletlen vagy, mint korábban. Pse. Mondok valamit, ha nem leszel mérges. Na, Csak azt akarom mondani, hogy Pelén tényleg aggódik, érted? A környéken van, de nem akartam csak úgy ide hívni. Arra gondoltam, hogy 5 percre csatlakozhatna hozzánk. Vagy csak megeszem gyorsan és megyünk, de ha nem akarod, nem baj, később is láthatom őt. tessék, édesanyja. Halló? Ferit? Bárhol vagy, gyere haza gyorsan! Mi a baj, anya? Valami baj történt? Izgatott a De hangod? mennyire? Így járt, Kazim. Rémes dolgok történtek nálunk. A nagyapád nagyon ideges. Szejrán el akar válni tőled. Mi? De Kazim ez alkalommal tényleg túl messzire ment. Közölte, hogy a nagyapád menjen el Szejránhoz bocsánatot kérni, vagy mindennek vége. Ezek meg vannak őrülve. Jó van, anya, majd még hívlak. Ferit, valami nagy baj van. Ne haragudj, Gülse, nekem azonnal indulnom kell. Valami nagy baj történt? Hová kell menned? Majd beszélünk. Mondd, néném, nem kellene felhívnod Halisagát? Nem lehet, hogy valakinek valami baja esett? Allah, ne adja. Hogy lenne merszem felhívni Halisagát? Apja és lánya együtt járatnak le minket. Ez rémes. Már megtörtént, nincs mit tenni. Elvált asszony lesz, ilyen fiatalon. Itt már hiába tennénk bármit. De apa már olyan régen elment. Most arra vissza kellett volna érnie, nem? Megjött. Mit akarsz itt? Jöttem, hogy véget vessek ennek az ostobaságnak. Mi mást akarnék? Köpök én az ilyenre, kerülj a pokorra, te arcátlan kölyök. Most jutott eszedbe eljönni hozzánk. Minek jössz, mikor mindennek vége? Hagyd, néném, elég. Szejrán meg tudja mondani a magáét. Neked hogy van képed ezek után elém állni? Hogy vagy képes anyám szemébe nézni? Gyere, indulunk. Feri, te meghibbantál, mondtam, hogy nem megyek veled sehová. Szejrán, azt mondtam, gyere. Gyere, különben most tényleg eljár a kezem. Ferit, nem érted, hogy nem akar menni? Adj egy kis időt. Szuna, te csak hallgass! Feri, térj észhez! Azt mondtam, várj, majd később. Itt nincs később, Szuna! Csak most van! Márpedig velem jössz. Nem látod, hogy hova fajultak a dolgok?
Talán vak vagy. Indulj! Pontosan odáig fajultak a dolgok, amit előre mondtam, Ferit. Az elején kellett volna átgondolnod. Nem megyek sehová. Menj innen! Mindjárt megjön Kazimaga is, és mind bajban leszünk. Tőlem jöhet Kazimaga is! Azt hiszitek, hogy félek tőle, ha? Én nem félek senkitől. Gyere, megyünk! Ferit! Indulj! Mi Ferit csinálsz? Tegyél le! Hé, mi ez? Mi folyik itt? Te mit keresel itt? Hagyjad, Kazim, hagyjad, nem is kell Te meg mi a foglalkozni fenét vele. keresel itt? Mit akarsz? El akarom vinni Szejránt, nem tetszik? Persze, hogy nem. Megőrít engem ez a gyerek, hogy tetszene. Hallott, te gyerek? Te aztán. Te mekkora mocsok vagy. Aljas dög vagy, gyerek. Olyan vagy, mint a hagyma. 1000 réteg mocskosság rejlik benned, 1000 réteg. Mit képzelsz te, he? Mit képzelsz te, hogy kezet mersz emelni a lányomra? Melyik kezedet emelted rá? Melyik kezedet? Azt akarod, hogy eltörjem? Azt a kezedet? Mondd, mit akarsz? Én nem te vagyok. Kazimaga. Az te vagy. Az a te műfajod. Miket beszél ez a gyerek? Mit beszél? Hogy mersz te beszólni nekem? Ki vagy te? Ferit, azt mondtam, hogy menj! Szejrán! Nem megyek el innen, amíg nem jössz velem te is! Mocskos kutya! Kit akarsz te elrángatni a házamból? Nem a kocsmában vagy te? Nyomás! A nagyapától tanultad ezt a modort? Kinek hiszed magadat? Velem beszélsz, Szejrán marad! Nyomás innen! A korhánok jöjjenek ide, ha kell nekik a lány! Ide! Ide! Te nem kapod meg a lányt, Ferit! Ferit, megkaptad a választ. Menj! Menj innen! Tűnj innen! Takarodj a lakásomból! Ne idegesíts tovább! Menj! Kinek hiszed magadat? Hát ki vagy te? Az a kérdés, hogy te ki vagy. Ugye? Kazimaga. Ez a nagy lakás. Az a föld. Milyen ember, aki eladja a tulajdonlányát ezekért? Te kutya! Egek! Magyar szöveg Bern Walner Anita, hangmérnök és vágó Illés Nándor, gyártásvezető Farkas Márta, szinkronrendező Hirt Ildikó. A szinkront a TV2 média csoport megbízásából a Direct Dub Studios készítette. Produkciós vezető Komlósi Gergő.